Sziasztok, harcosok! Párszor már elhangzott tőlem, hogy én nem vagyok egy nagy videós, és gondolom sose leszek az, de ennek ellenére a képi megjelenést én jobban kedvelem, viszont figyelembe kell venni a kor trendjeit, és a statisztikák is azt mutatják, hogy az emberek többsége autóban vezetés közben szívesebben nézi, de legfőképp hallgatja a kedvenceit. Így Pittel elindítjuk az RTH Podcast szekciót. Az első téma, amiről beszélni fogok, az a külszolgálat pozitív és negatív hatásait dolgozza fel, ami amúgy tág fogalom, mivel sok szempontból lehet figyelembe venni, amik amúgy erősen kapcsolódnak egymáshoz, és remélem ki is tudom majd ezt aktázni nektek, hogy egy átlátható képet kapjatok. Szempontok lehetnek katona motiváltsága, lelki, azaz pszichológiai hatások, illetve anyagi szempont. Elsőnek beszélnék a katona motiváltságáról, ami azon múlik, hogy az illető önként vállalta a missziót, vagy kijelölték. Ugye ez nem mindegy. Aki önként vállalja a missziót, annak vannak céljai, és ide jön be az anyagi szempont is, mert szerintem az igazán motiváló faktor lehet az egésznek, és nem a média felé nyomott bullshit, hogy a világlátás és a szakmai tapasztalatszerzés. Nem mondom, hogy ez egyáltalán nem szempont, de maradjunk abban, hogy másodlagos majdnem minden katona számára. Szimplán pénzszerzés céljából vállalják ezt a fél vagy akár egyéves küldetést. Itt említeném meg a tartós beosztást vállalókat is, hisz náluk a pénz és a tapasztalatszerzés mellett bejön a karrier építésének szempontja is. Ezeknek az embereknek, katonáknak van céljaik, terveik, amikhez hozzásegít a misszióvállalás. Akiket kijelölnek, azoknak is lehetnek céljaik, terveik, vágyaik, adósságok, amire jól jön a pénz, viszont náluk igencsak keserű lesz a szőlő, hisz nem önként vállalták ezt az időszakot, amikor távol lesznek a szeretteiktől. Van egy ismerősöm, akinek megszületett a kisfia, közben kijelölte a parancsnok a külföldi szolgálatra. Szerintetek ő szívesen hagyja ott az újszülöttét és a kismamát? Nem hinném, de a parancs az parancs, ilyen a katona élet. Lelki, azaz pszichológiai hatások, talán az egyik legfontosabb tényező, hogy a katona miként tudja feldolgozni ezt a helyzetet, hogy a sikeres bemeneteli vizsgák után megnyerte a jegyét az adott misszióba, továbbá az is, hogy a szeretteit fél vagy akár egy évre otthon kell hagynia, illetve ha egyéni beosztásra megy, akkor ez még több év is lehet. Ha önként vállalta a missziót, akkor szerencsésebb helyzetben van, mint akit kijelöltek, mert van ideje felkészülni erre a helyzetre. Tudja rendezni az otthoni ügyeit, például családi problémák. A kijelölésre kerülő katonának is többnyire időben szólnak a misszió tényéről, hisz a felkészülésen neki is részt kell venni, jobb esetben, viszont ez az ember vagy könnyen beletörődik ebbe a helyzetbe, és pozitívan áll hozzá, főleg ha fiatalabb korosztályról beszélünk, és mondjuk nincs családja, és itt nem anyuci meg apucira gondolok, akik még fogják a kis kezét, mert természetesen a szülők itthon hagyása is lehet fájó dolog.
és van a negatív tábor, akik szerintem többségben vannak, hisz csak nézzünk körbe a honvédségen belül a végrehajtó állomány közt, többségük erősen 40 év fölöttiek, sok szolgálati évvel, akik kialakítottak egy élhető vagy élhetetlen egzisztenciát, amit megszoktak, és ezektől nehéz megválni. Ilyen lehet, és most negatív példával jönnék, a kibaszott ivó cimborák itthon hagyása, bár ez részben igaz, mert az ilyenek megtalálják egymást az alakulatoknál is, vagy a fos életében fontos emberek itthon hagyása, mint például a fizetős szerelmek, bár ezek is megtalálják a módját kint, hogy valahogy csillapítsák az e fajta vágyaik kiélését. Jönnék inkább a normális, hozzám közelebb álló példával, ami lehet egy jól működő család otthonhagyása, ahol az otthon hagyott embereknek tényleg hiányozni fog az apa, vagy az anya, vagy a gyermek. Szóval nekik a kijelölés, mivel nem önként vállalták, bizonyos tényezők miatt az adott misszió ideje nem megfelelő, így nem fognak tudni pozitívan hozzáállni a misszióhoz, és plusz lelki teherrel fognak kimenni műveleti területre. Ez nem jó, mondjuk meg őszintén. Természetesen van az a kategória is, amikor egy párkapcsolat vagy házasság szakad szét a misszió ideje alatt, de van, hogy pont kint talál rá a szerelem, legalábbis a misszió idejére, de vannak tartósan megmaradók is, bár ez a ritkább. Sok ismerősömnek ment rá a kapcsolata a misszió miatt, vagy mondanám azt, hogy egy jó ürügy volt, úgymond a szakításra, megszüntetésre a kapcsolatának. Pár példa, hogy rálássatok ezekre a dolgokra. Volt, hogy az illető hazaért a misszióból, és csak az üres lakást találta. Az asszony lelépett mindennel, a számláról a pénzt is levette. Az embernek nulláról kellett kezdeni újra az életét. Fura dolgok is vannak, mint volt egy pár, jutott ki külszolgálatra, és megegyeztek abban, hogy a misszió idejére befejezik egymással a viszonyt, hogy kicsit tudjanak élni kint. Remélem értitek. Majd hazaérve folytatták ott, ahol abba hagyták. Szerintem ez beteg, de kinek a pap, kinek a papné. A következő, amiről beszélek, az az anyagi szempont. A pénz szerzése mindig jól eső érzés, és lehet egy nagy motiváló tényező is. Például, ha adósságtól szenvedünk, és azt szeretnénk rendezni, vagy ingatlanvásárlás előtt állunk, stb. De mint mindennek, ennek is van árny oldala. Ahogy már mondtam az előző pontban, hogy természetesen vannak az illetőnek tervei, céljai, blablabla, bla, bla, de a hirtelen kapott nagy összeg megrészegíti az embert, sokszor szó szerint, mert van pénz italra, meg bulira, és így könnyen fogyatkozni fog a pénzmag. Illetve vannak a fényt kapó, hirtelen magára találó kommandósok, akik mindenféle ruházatot és felszerelést bevásárol magának, mert kint annyira szüksége van rá, amúgy nem. Tény, hogy jó minőségű termékekhez juthat hozzá az ember itt kint, viszont azért ne vegye meg senki, ha hazaérve szarért húgyér adja majd el, mert igazából nincs rá szüksége, de ezt nem vallja be, inkább azt mondja, hogy kell neki a pénz, mert meg van szorulva például. Én azt vallom, hogy ha valaki misszió után meg van szorulva, az egy igazi fasz. Nekem is van egy sztorim, hisz én is megkaptam ezt a jelzőt, csak másból kifolyólag, ami azért
ide kapcsolható. Én a missziós pénzemet félreraktam, lekötöttem, mert gyűjtögetésbe kezdtem, hogy ingatlan tudjak majd vásárolni. Hogy megtámogassam ezt a gyűjtögetést, másodállást vállaltam esténként munka után. Egy ismerősöm kérdezte meg tőlem, hogy baj van, hogy misszió után ezt kell csinálnom. Erre én közöltem vele, hogy nincs baj, nem vagyok megszorulva, csak a jövőbeni terveimhez kell ez a kiegészítés. Szerintem ez teljesen más kategória ahhoz, amikor valaki felelőtlenül gazdálkodik kint a pénzével, hazaérve meg eladja a kint megszerzett, megvett cuccokat, vagy kéregetni kezd a kollégáitól, hogy otthon tudjon felmutatni valamit a családnak. Ez szégyen. Hölgyek és urak, ennyi lett volna az első podcastes felvétel, amiben ismertettem a külszolgálat pozitív és negatív hatásait. Remélem, hogy tanulságosak voltak az elhangzottak. Ha felmerülő kérdéseitek lennének a témában, keressetek nyugodtan privátban, vagy írjatok a komment szekcióba. Köszönöm, hogy meghallgattatok, szép napot kívánok nektek, sziasztok!